virággal fogom díszíteni hajból. Ez is nagyon népszerű mostanában. Naponta készít szebbnél szebb és különlegesebbnél különlegesebb hajkölteményeket Baranyai Vivien. A fiatal lány már 13 évesen gyakorolta, később pedig már hivatásaként űzte a fodrászmesterséget, mára már pedig igazi profinak számít. Nem hiába, hogy a nemzetközileg elismert fodrász az ipartestület legfiatalabb tagja. Nagyon kis korom óta fodrász akartam lenni, és nagyjából ilyen 13 éves korom óta kezdtem így nekiállni így a fonásnak. Úgyhogy most már egy 10 éve fonok minden nap, úgyhogy minden napom része. Illetve ez nagyon sok gyakorlással jár, hogy ezt így ilyen szintre fejlesztettem, ahol így most tartok, és erre nagyon büszke vagyok. Vivien 15 évesen nevezett az első megmérettetésére, amit meg is nyert, azóta sorra tarol a versenyeken. Világbajnoki második helyét tavaly novemberben zsebelte be, amire rengeteget készült, hogy minden flottul menjen az adott napon. Egy nagyobb hajépítményt, ami azért rengeteg póthajból áll, és rengeteg hajból, azt körülbelül egy ilyen 4-5 nap összerakni. Tehát a világbajnokságra, ami készült, az egy 4 nap alatt készült el, úgyhogy rengeteg munkával jár, meg azért ugye lemondással is, tehát akkor azt úgy egész nap csinálom. Egy versenyre, ami az adott helyszínen van, arra körülbelül van egy ilyen 40 percünk elkészíteni, és előtte itthon ugye ezt be tudom gyakorolni, úgyhogy ott minden egyes részlete így ki van számolva. Örülök neki, hogy azért ennyi munkám van. Ez az bizonyítja, hogy azért valamit jól csinálok, úgyhogy... Nem csak nyáron, hanem egész évben szoros időbeosztásban dolgozik, hogy mindenkinek eleget tegyen. Ezért Vivi jövő évi naptárában már most is majd 80 menyasszony foglalt előre helyet, hogy biztosan a fiatal lány készítse el a frizuráját a nagy napra. Nem is kérdés, hogy abszolút jó és jövedelmező szakmát választott magának, amiben szülei is teljes mértékben támogatják őt. Rengeteg az alkalmi haj is, tehát nagyon sok menyasszony is van, illetve vannak bálok, ugyanúgy fesztiválok ugye nyáron, úgyhogy abszolút meg lehet belőle élni, igen. Vivien szeptemberben az Európa kupán fog zsűrizni, és bemutatót is tart majd a résztvevőknek. Egyik legnagyobb álma, hogy egyszer elhozza a világbajnokok legfényesebben csillogó érmét, de addig is rengeteget dolgozik, szorgalmasan készül, fejlődik és ötletel, oktatja a mesterség csinyát, bínyát, vagy éppen hazai versenyeken zsűriz. A fiatal lány ugyanis itthoni versenyeken már nem indulhat, hiszen amin lehetett, már szinte mindenhol bizonyított a magyar mezőnyben.